Erős várva, mi Istenünk! Erős várva, mi Istenünk! Kedves testvérek, mint a Minorita Egyház Község világi elnöke, Karla Zsolt Plébános atya nevében, aki a rendi általános káptalanul veszi a cipiben, valamint az Egyház Község minden tagja nevében, nagy szeretettel köszöntöm a megjelent híveket, testvéreket. Ezen a záró ökumenikus Isten tiszteleten, azt hiszem ez a csoport, ez amelyiknek tovább tart, hogy tovább dicsérhetjük együtt Isten. Az ima hétvezőt igénye, mit kíván tőlünk az Úr? Erre a kérdésre adják és adták meg a választ lelki pásztoraink, lelkészeink, és ezt fogják tenni a mai összejövetelen is. Megkülönböztetett szeretettel köszöntöm őket, név szerint Tartó Mihály ortodox parókus, Béres Miklós nyugalmazott görögkatolikus püspöki elnököt, Pap András belvárosi görögkatolikus parókus, Horváth Gábor görögkatolikus diakonus. Köszöntöm Fehér Norbertet, a Szepervári gyülekezet lelkészét, Csögör Orsolyát, a Belvárosi Református gyülekezet lelkészét, Hangó István, a Havasi Református Egyházközség lelkészét. Köszöntöm Szuhászki István, Metodista lelkész, és ugyanolyan szeretettel köszöntöm Sándor Frigyes, evangélikus esperes, és feleségét, Babazsanyát, Gyöngyi lelkész. És köszöntöm, mint házgazdákat, Huszka György, Minorita testvért, és Matyér Tanika, Minorita szerzetes papa, az Aradi rendházból. Ezen a közös Isten tiszteleten tegyen boldoggá mindnyájunkat az együtt, amelyről közösen tanúságot tudunk tenni minden napjainkban. És kérem, Huszka György, Minorita testvért, kedves testvérek, röviden ismertetném a szertartás menetét a katolikus testvérek számára, ismerős, akik hozzánk járnak a Zsolozsba. A Zsolozsba keretében lett ez a mai ökumenikus imádság beágyazva. Szokás szerint kezdünk majd a Zsolozsba bevezető verséjével, himnuszával, most három Zsoltár szakasszal, amit követne majd a Zsolozsba olvasmánya helyett három szentírás szakasz. Az első és második szentírás rész után egy-egy ének az énekkar részéről, és a harmadik szentírás szakasz után következik majd az igehirdetés és egy ének. Az éneket követi majd egy szabadon megfogalmazott imádság, amit követően közösen megvalljuk majd a hitünket az apostoli hitvallással, amit szintén egy éve énekelünk mindannyian együtt a magyar himnuszt is. Ezzel is kérve mindenható Isten segítségét nem csak magyar népünk számára, hanem mindannyiunk számára, a különböző keresztény felekezetek számára, az egység útján, az egységre törekvésben még inkább, még jobban örökítünk majd haladni. Most pedig megkezdjük a közös imádságunkat. Ha esetleg Thank you.
általa választott ki minket, Isten, hogy gyermekei legyünk. Thank you.
Azért tehát szeretett és hűn óhajtott testvéreim, örömöm és koronám, így tartsatok ki az Úrban szeretteim. Evódiát nagyon kérem és Szintikét is térve kérem, hogy értsenek egyet az Úrban. Téged is felkérlek, igazi munkatársam, segíts neki, hisz velem együtt küzdöttek az evangéliumért Kelementtel és a többi munkatársammal, akiknek a neve benne van az életkönyvében. Örüljetek az Úrban mindig. Újra mondom, örüljetek. Ismerje meg mindenki a ti szelítségeteket. Az Úr közel van. Ne legyetek semmiben sem aggodalmaskodók, hanem minden helyzetben hálaadással végzett imádságban és könyörgésben terjesztétek a kéréseiteket Isten elé. Isten békéje pedig, amely meghalad minden értelmet, megőrzi szíveteket és elméteket Krisztus Jézusban. Egyébként testvérek, arra irányuljon a gondolataitok, ami igaz, ami tisztességes, ami igazságos, ami tiszta, ami szeretetre méltó, ami dicséretes, ami erényes és magasztos. Amit tanultatok és elfogadtatok, amit hallottatok és láttatok tőlem, azt tegyétek, és veletek lesz a békesség Istenet. Ökumenikus hetünknek az utolsó napjához érkezvén Szent Pál apostol az örömre, az ünneplésre, a hálaadásra szólít fel bennünket a Filippi levél előtt felolvasott szakasza szerint. Szent Pál apostol elmondja, hogy mennyire vágyakozik az ő testvérei után. A filippi testvérek Pál apostolnak az öröme, a koszorúja. A koszorú győzelmi jel, jutalom, azért, hogy Pál nem futott hiába, nem fáradt hiába, hanem Istenön egykor majd viselkedni fog velük. Kérje a testvéreket, hogy álljanak hely az Úrban. Evódia és Szintiké, kisfiam a legidősebbik, akkor még csak 3 vagy 4 éves lehetett. Természetesen nem ilyen kérdésekkel kapcsolatosan, de egyszer bejött a szobámba, és nagyon komolyan rám nézett, és azt kérdezte tőlem, hogy te apa, ugye a démon gyermeke az gonosz. Mondom neki, igen. De hát apa, ha gonosz, akkor hogyan kérheti az Istennek a segítségét? Márpedig a békétlenség, a széthúzás, az a diabolosznak a munkája, a szanaszét dobálónak a munkája, vagyis az ördögé. És Pál ezért nagyon-nagyon fontosnak tartja, hogy a békétlenség helyett legyen béke a közösségben. És nagyon érdekes Pálnak a pasztorációs hozzáállás, hogyha szabad ilyet mondanom. Pál mind a kettőt megérinti. Nem hibáztatja egyiket sem jobban, mint a másikat. Hiszen ha a kettő közül csak az egyik lenne a hibás, még akkor is terheli a hibátlan felelőt is a felelősség, amíg a béke köztük helyre nem áll. Ugye azt írja Pál másik, hogy a keresztények úgymond vitatkoznak egymással, vitás kérdéseik vannak egymással, akkor azokat nem szabad a világi bíróságra vinni, hanem az egyház előjárói tárgyalják ezt meg. És hozzáteszik Pál, már az is nagyon szomorú, hogy egyáltalán vitás kérdéseitek vannak egymással. Pál figyelmezteti őket, hogy a megbékélést nem emberi erőfeszítéssel lehet elérni, hanem azáltal, hogy akaratukat mindketten alárendelik az Úrnak. Ezen kívül a békéltetés szolgálatába bevonnék Szent Pál apostol egy harmadik szemét is, hiszen az intelen Pál szerint talán nem is elégséges, hanem szükség van egy harmadik személynek a békesség szerző munkájára is. Az eredeti szövegben olvasott Szizifusz szó értelmezésénél talán akkor járunk el helyesen, ha itt egy valóságos, konkrét, élő személyre gondolunk. Ez a szó pedig nagyon érdekes igazságot jelent. Tehát a
békéltetés szolgálatának iga húzásába a társat. Ebbe vonja bele Kelemen a többi munkatársával együtt, akiből azt írja, hogy az ő szolgálatokért fel van írva a nevük az életnek a könyvében. Pál a gyülekezetet a továbbiakban felhívja arra, hogy mindenhoz üljenek. Hogyan értjük ezt a felhívást? Megelégedhetünk-e azzal az általános magyarázattal, hogy a keresztény ember jellemvonása, élete minden helyzetében az örvendezés kell, hogy legyen. Emlékezzünk az Úr Jézusnak a Getsemáné kertben hívott küzdelmére. Ő maga az Úr Jézus mit mond? Azt mondja, hogy most nagyon szomorú az én lelkem. Nagyon szomorú az én lelkem. Most mit is mondja? Azt, hogy szabadíts meg ettől az órától. De hát pont ezért az óráért jöttem. Vajon lehetséges-e az, hogy a keresztény ember az mindig örüljön? Azt gondolom, hogy nem adhatunk ennek a versnek egy ilyen általános értelmezést. Hiszen maga Pál apostol is azt írja a második verset 22-ben, hogy szomorúság ne jöjjön szomorúságra. Mármint, hogy Pál apostol, szomorúság ne jöjjön szomorúságra. És e vers szerint Pál apostol bizony az életében sokszor szomorkodott. És pontosan ez a szomorkodó ember hívja fel arra a gyülekezetet, hogy mindenkor örüljenek. Örömmel ez az öröm. A szent életnek a gyümölcse ez az öröm, ahogy a Galata levélben olvashatjuk. A következőben pedig ugye leírja az apostol az örömnek a következményeit. Az első gyümölcse az örömnek a mindenki iránt megnyilvánuló szelítség. Ez az indulat független a körülöttünk lévő magatartásától. Egyáltalán nem annak a függvénye. Szívesen lemond az ilyen ember az ő igényeiről és a jogairól. Híres egzegét a Bengel mondja ehhez a helyhez, hogy az Úrban való öröm igaz egyenlőséget szűr. Hát az egyetemes kereszténységnek abban is szolgáló közösségnek kell lennie, hogy mindenkinek békességet kell árasztania. Minél inkább másoké, annál bővelkedőben a magáé. Nincs öröm a szűkös önzésben. A szelítség minden keserűségtől és keménységtől szabad, elsősorban megértő jóság. Aztán az öröm másik következménye az, hogy nem aggodalmaskodik. Imádságában az életet, annak minden dolgában együtt rábízza a jóságos Istenre. Amire a gyülekezetnek szüksége van, azt Isten számára gazdagon elkészítette. És az elkészített ajándékot imádságban mindig elkérheti. Nem úgy kell ezekre a dolgokra tekinteni, mint egy esetleg bekövetkeztető valóság, hanem úgy, mint egy mindig jelenlévő valóság, amelyet kérek, és akkor megkapok. És amikor ezt tesszük, akkor mindig hálával gondoljuk azokra az ajándékokra, amelyeket Isten számára már megadott. Valamelyik vasárnap olvastuk ugye a 10 leprásnak a történetét. Annyira jellemző egyébként az emberre ez a történet. Ismeritek biztosan. 10 leprás elmegy az Úr Jézushoz, hogy gyógyítsa meg őket. Jézus meggyógyítja őket, és akkor csak egyetlen egy ember megy vissza, azt mondja, hogy köszönöm. Mert a jót azt mindig van természetesnek fogjuk fel. Hát persze, természetes, mert nekem a jó az jár. Pedig egyáltalán nem természetes a jó. A jó mindig természet fölötti, mert Istentől van. Mert ott háttérbe szorul az ember, és jöhet az Isten. Megengedem az Istennek, hogy jöjjön. Aggodalmaskodni ezt jelenti, az embernek önmagával szenvedni, magáról gondoskodni akarni. A pokol valószínűleg ez magány. Az önző ember az
mindig magányos. Az sohasem tud kinyitni a másik felé, egy legyőzendő dologra, akkor én nagyon el tudok magányosodni. Ugye, ismerjük mindannyian Jean-Paul Sartre, hogy ezt a híres mondását az átrágyulásból, de pokol az a többiek, és benne mi magunk vagyunk egymással fóhírai. Az önzés magány. Hálát adni ezt jelent. A dicsőséget mindenben Istennek megadni. Minden gondunkat őre vetni. Az örvendező életnek adja Isten a maga békességét, mely minden értelmet felülhalad, s megőrzi az éveket és a gondolatokat a Krisztus Jézusban. Isten békessége megőrző hatalom. Azt munkálja, hogy a mi nyugtalan, ingadozó szívünk, amely könnyen megvémül, Krisztus Jézusban marad az ő világosságában, szeretetében. Isten békessége mindig vigyáz a mi gondolatainkra. A szó itt nem elméleti Krisztusban, és benne Istennek a gondolatai szerint irányuljanak. Az ő békessége felülhalad minden értelmet. Az ember az ő életét nagyon sokszor csak azon események által hajlandó irányítani, amelyeket megértek. Pedig Istennek a gondoskodása messze felül van azon, amit képesek vagyunk, ami értelmünkkel felfogni. Aztán a 8. és a 9. versekben olyan erényeket sorol fel az apostol, amelyek nem tipikusan egyházi, hanem inkább mondhatjuk úgy is, hogy világi erények. Azt tanítja, hogy a keresztény ember is cselekedje meg ezeket. Neki is respektálnia kell azt, ami ebben a világban igaz és jó. Nagyon érdekes volt, ugye, még kispap Kolomba mondta egyszer a lelkiatyám azt a történetet, hogy ugye beszélget egy keresztény ember és egy zsidó rabbi. A keresztény ember mondja, hogy jaj, te rabbi, annyi baj van ebben a világban, annyira szörnyű ez a világ, és nagyon sok negatív dolgot mond. A rabbi csak mosolygott és azt mondta, én nem tudom, de csak kinyitom a Teremtésnek a könyvét, Mózes első könyvét, ott azt láthatom, hogy amikor az Isten megteremti a dolgokat, utána Isten mindegyikre csak annyit mond, és látta Isten, hogy jó. Mert minden jó, amihez nem jövünk hozzá. Minden jó, amit nem mondtunk el. Minden jó, amelyet meghagyunk az Isten kezébe. A világ többé-kevésbé tudja ezt, hogy mi a jó. És a keresztény embernek ezt szintén tudnia kell, de egy sokkal tökéletesebb formában. A világ az Istennek a népe előtt nem hullik szét profán, tisztelt életkörre, hanem mindabban, ami a világban jó és igaz, Istennek a gyermeke, Krisztus ajándékát látja, és a jó cselekedetekben Krisztusnak engedelmeskedik. Testvéreink szolgálatához az is hozzátartozik, hogy a keresztény embernek a világban minden jó irány nyitottnak kell lennie. A békesség Istene nekünk nem úgy ad békességet, hogy kiveszünk, hanem sokkal inkább úgy, hogy benne minket szolgálni küld. Szolgálni, amely szolgálatról ezt írja nekünk a Zsoltáros. Újongjatok Istennek minden földön. Örvendezve szolgáljatok az Urat, járuljatok elé lelkendezve. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten, ő alkotott, és mi az övéi vagyunk, az ő népe és az ő legelőjének jár. Lépjetek be kapuiba hálaadással, udvaraiba magasztalással, áldjátok őt, és dicsérjétek mindig az ő nevét. Mert jó volt, örökké tart az ő kegyelme, és nemzedékről nemzedékre megmarad az ő hűsége. Ámen. Thank you.
Hajtjuk meg fejünket Isten szín előtt, és könyörögjünk imádságban együttben. Dicséret, dicsőség, tisztesség és hálaadás illesse a te szent nevedet, mennyei Atyánk. Aki munkálni akarod a mi szívünkben és a mi életünkben a békességet, munkálni akarod ezt a békességet a mi közösségeinkben. Értünk meg a Golgotai kereszten, és értünk támad fel dicsőségesen a harmadik napon. Köszönjük neked, Atyánk, ezt a hatalmas isteni kegyelmet és isteni szeretetet. És könyörgünk hozzád a te szent lelked által, légy közel hozzád. A te szent lelked által növeld a mi reménységünket, a mi örömünket, hogy mint keresztény emberek ezt a krisztusi örömért tudjuk vinni minél többek örömére és minél többek reménységére. Könyörgünk hozzád, Atyánk, azokért a testvéreikért is, akik testi vagy lelki értelemben terheket hordoznak. Legyen szó betegségről, egyedüllétről, gyászról, vagy bármilyen testi-lelki ínségekről. Kérünk, hallgass meg a mi alázatos imádságunkat, a te szeretett szent fiadért, Krisztus Jézusért, ki veled Atyán s a Szentlélekkel él és uralkodik, most és örökkön örökké. Amen. Most pedig álljunk el, kedves testvérek, és az apostolikus vallás imádkozásával valljuk meg közösen a megítünket. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennyek és földnek teremtő. Jézus Krisztusban, Isten egyszülő fiának, a mi úrunkban, a mi Istenemnek, a Szent Lélek, a Szent Atya, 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 a Szent Atya
drága véreddel megváltottál minket, hogy nekünk az Isten, Isten fiainak dicsőségét elhozd. Add kegyelmedet, Ferenc, főpatonát, főpásztorainknak és egyházad minden püspökének, hogy a lélek örömében buzgó szívvel szolgálhassák ki szentségeidet. Add meg mindazoknak, akik keresik az igazságot, hogy azt meg is találják, és ha megtalálták, mélyebben megismerjék. Mondd magadhoz, a mindenséget. Állj, Urunk, az árvák és özvegyek, és minden elhagyatott mellé, hogy érezzék közelségedet, és még jobban ragaszkodjanak hozzá. Mondd magadhoz, Urunk, a mindenséget. Mert hogy testvéreinket fogad jóságosan égi országodba, ahol Atyáddal és a Szent Lélekkel minden vagy mindenben. Mondd magadhoz, Urunk, a mindenséget. Most pedig imádkozzunk közösen, ahogyan a mi Urunk Jézus Krisztus támogatására szánt. A
ortodox hívek nevében is Isten fizessem a támogatást, amit a templomunk javítására, felújítására a kedves testvérek rászánnak. És most ő. Érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr, boldog az az ember, aki ő hozzá menekül. Amen. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Atyának szeretete és a Szentlélek egyesülő ereje legyen és maradjon. Amen. Az Istennek békessége, mely minden emberi értelmet felülhalad, őrizze meg szíveiteket és gondolataitokat. A Krisztus Jézusban. Csőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön, örökké. Amen. Uram, én dolgozzunk, amint dolgozz, Uram, én dolgozz, hagyj áldást, Uram. Az Úr áldására játok az ő kegyelmével és ember születetével, mindig most és mindenkor és örökkön, örökké. Isten, aki a mi egyetlen örömünk és békességünk, áldjon meg és őrizzen meg benneteket, mint Atya és Fiú és Szentlélek. Amen. Az Úr legyen veletek. És a veletek. Áldjon meg és őrizzen meg titeket az Isten. Amen. Ragyogtassa a rádat, arcát, és legyen hazáta a kirgalmas. Amen. Fordítsa a felétek tekintetét, és adja meg nektek békességét. Amen. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen.